Vádat emelt pénteken a spanyol ügyészség adócsalás miatt a kolumbiai énekesnő Shakira ellen. A hatóságok szerint ugyanis a popstar 2012 és 2014 között mintegy 14,5 millió eurót mulasztott el befizetni az adóhatóságnak. Shakira vitatja a döntést, ugyanis hivatalosan csak 2015-ben költözött Spanyolországba a Bahamákról, amikor párjával, Gerard Piqué futballistával közösen házat vásárolt Barcelona közelében. Az ügyészség szerint azonban az énekes valójában már 2011 óta Spanyolországban él, amióta nyilvánosan vállalta kapcsolatát a focistával. Első közös gyerekük 2013-ban Barcelonában született. A vita Shakira és az ügyészség között lényegében az, hogy 2015 előtt az énekesnő az évnek több vagy kevesebb, mint felét töltötte Spanyolországban. Shakira neve tavaly a Panama Papers néven elhíresült dokumentumokban is felbukkant, mint bahamai offshore számla tulajdonos.